Sok szeretettel köszöntelek benneteket, Váci József vagyok, és a mai estén a biológikáról fogunk beszélni, a biológikáról, az új medicináról, illetve hát az időkorlátok szabta lehetőségeken belül az 5 természettörvényt fogjuk átbeszélni. Az előadás vagy a találkozás felépítését úgy szerettem volna, illetve úgy képzeltem el, hogyha én elmondom az én mondandómat, szerintem ez egy órába bele fog férni, igyekszem, máskor nem szokott beleférni, és akkor utána, ha van kérdés, akkor azt jegyzeteljétek fel, vagy írjátok föl, és akkor az előadás után akkor azt meg tudjuk beszélni. Jó? Bármit lehet kérdezni, hogyha nagyon-nagyon égető és nagyon-nagyon fontos, és a megértést gátolja, akkor jelentkezzetek, és akkor előadás közben is kérdezhettek, akkor fogok válaszolni. Jó? Azért javasoltam ezt a menetet, mert nagyon sok kérdés fog közben fölmerülni, de nagyon sok kérdésre az előadás folyamán választ fogtok kapni. És nagyon sok kérdés aktualitását fogja veszíteni az előadás végére, de ami mégis megmarad, az természetesen azt át kell beszélni. A biológika, az új medicina tulajdonképpen, ha látjátok, egy természettörvényeket tárgyaló orvostudományi rendszer. Tehát egy olyan tudásrendszer, ami természettörvényeken alapul. Mi a természettörvények jelentősége, vagy mi egyáltalán az, hogy törvényszerűség? A törvényszerűség azt jelenti, hogy bármilyen számosságban, bármilyen körülmények között elvégezzük ezt a kísérletet, ha mindig ugyanazt az eredményt hozza, akkor beszéltünk arról, hogy ez egy törvényszerűség húzódik a folyamat vagy az esemény mögött. Na most az orvostudományban, a gyógyítási eljárásokban nagyon fontos az, hogy természettörvényeken alapuljon az a protokoll, az az eljárás, amely hát az életünket befolyásolja. És az új medicina, a biológika, ez kivétel nélkül minden állítását törvényszerűségekre alapozza. A rendszer egy élettani működést leíró rendszer, amely minden élőlényre vonatkozik. Nem csak emberekre, hanem állatokra is, és nagyon sok törvényszerűséget állati viselkedés minták és állatkísérletek, de nem olyan állatkísérletek, ahol élve boncolnak meg, stb., hanem falkában, vagy ménesben, vagy csoportban élő állatok viselkedési mintáiból következtettek bizonyos folyamatokra, amit megfigyeltek embereknél is, és gyakorlatilag, mivel minden élőlényre vonatkozik, ezért mondhattuk ki azt, illetve mondhatták ki azok a kutatók, akik ezzel foglalkoztak, hogy ez egy természettörvény. Ugye a jogrendszer, az ingatlan, az nem egy természettörvény, az egy emberi törvény, ami csak az emberekre, azon belül is csak mondjuk Magyarországra vonatkozik, vagy az Európai Unióra. Nem egy általános törvény. A biológika, az új medicina univerzális általános törvényeket tárgyal. És nem csak ugye az van odaírva, hogy élettani működés leíró rendszer. Tehát nem csak élettani szempontból fontos ez, és bizonyított ez, hanem az élettant nem csak anatómiára és a fizikai test működésére értjük, hanem a viselkedésre is, a mentális működésünkre is kitágítjuk, akkor arra is vonatkozik. És arra is törvényszerűségek vonatkoznak. A biológiai, a testre vonatkozó törvényszerűségeket az alaptanfolyam tárgyalja, és a haladó tanfolyamok azok, amelyek a viselkedésbeli törvényszerűségeket tárgyalják, és ez a kettő együtt ad egy olyan megértést, amellyel nagyon-nagyon sok félelemtől és nagyon-nagyon sok olyan dologtól megszabadulhatunk, amely eddig hát eléggé sötéten beárnyékolta az életünket. Mi nem a biológika. Nagyon fontos letisztáznunk azt, hogy mi a biológika, mi az új medicina, és mi nem. Tehát
Az új medicina, ez nem gyógymód, nem terápia. Tehát nem természetgyógyászati eljárást fogunk megismertetni, nem gyógyító eljárást fogunk megismerni, hanem egy tudással fogunk megismerkedni, egy nézőponttal, új meggyőződéseket, a természeti törvényekhez sokkal közelebb álló, a természetes működést sokkal objektívebben és az igazsághoz közelebb álló nézőpontokat fogunk kialakítani. Azokról a nézőpontokról szól. Tehát nem gyógymód, nem terápia, viszont nélkülözhetetlen a gyógyulás során. Tapasztalataink is ezt mutatják, illetve a kutatások is ezt mutatják, hogy és hát a természeti törvények is ezt mutatják, hogy a meggyőződéseink, a lelki beállítottságunk, a gondolkodásmódunk, az érzelemvilágunk az, ami majd befolyásolja nem csak a betegségeink kialakulását, hanem a gyógyulásunkat is. És ha gyógyulni akarunk, akkor bizony tudomásul kell venni, hogy ezt a tudást nem lehet kihagyni. Ez egyre stabilabban és sajnos egyre több tapasztalat alapján mondom ezt. Enélkül, a tudás nélkül, egy stabil meggyőződés, egy új nézőpont nélkül nem sok esélye van az embernek meggyógyulni, most nem csak csontrákból, aztán úgynevezett áttétes betegségekből, olyan betegségekből, amit gyógyíthatatlannak tartunk még, vagy tartanak, eddig gyógyíthatatlannak tartottunk. Tehát ennélkül a tudás nélkül nem sok esélyünk van a gyógyulásra. Nem diagnózis. Ezzel nem lehet diagnosztizálni. Ha valaki ezt az új medicinát, a biológikát megtanulja, nem diagnosztizálhat, viszont segítségével pontosíthatóak a diagnózisok, és kizárhatók a tévedések. Ha ezt egy diagnózisra jogosult ember, magyarul egy orvos megtanulja az új medicina, vagy ugye a biológika rendszerében a jelzéseket értékelni, felhasználja a modern orvostudomány technológiai lehetőségeit, ugye a CT, röntgen, MR adta lehetőségeket, akkor tökéletesen pontos diagnózisokat tud felállítani. Ez nagyon fontos. Elkerülhetjük a téves diagnózisokat, elkerülhetjük ezzel a fölösleges ijedelmeket, ennek következtében az újabb és újabb konfliktusokat, és ennek következtében majd az egyes természettörvényből fogjuk látni az újabb és újabb elváltozásokat. Nem gyógyszer, nem csodaszer. Egy új tudás, egy új nézőpont, amit az előbbi gondolataimban már erről beszéltem. Egy új nézőpontot kell kialakítanunk, egy új meggyőződésrendszert, és az új meggyőződésrendszer fog bennünket egy egészségesebb és általunk megtapasztalva egy sokkal boldogabb és egyszerűbb élet felé vezetni. Az életünk annyira bonyolult. Nagyon-nagyon sok. Jártunk több iskolába, foglalkoztunk oktatással, mi is járunk egyetemre most is, még így 50-hez közel. Az egészségügyel is nagyon sokat foglalkoztunk, természetgyógyászattal is nagyon sokat foglalkoztunk, és minden nagyon-nagyon bonyolult. Minden nagyon bonyolult. Tehát a biológikával, az új medicina ismereteivel az élet leegyszerűsödik. Mindent, amit most élünk, túlbonyolít a rendszer. Na most és ez azért van, mert nem az nem a természetes működést, nem a természetes működés rendet tekintik és arra építenek, hanem egy elképzelt, egy hipotéziseken, egy feltételezéseken alapuló rendszert próbálnak ráerőltetni a természetre. És sajnos az egészségügyben is ezt tapasztaljuk. Nem a természetes folyamatokat ismerjük meg, próbáljuk megismerni, és azzal együttműködve elérni az egészséget, hanem
majdnem csúnya szót mondtam, tehát mindenféle pót tevékenységgel, mindenféle kényszerítő eszközzel próbáljuk a biológiát, a természetet az általunk elképzelt mederbe belekényszeríteni, és ha ez nem sikerül, akkor vegyszerekkel, műtétekkel, akkor is megpróbáljuk az akaratunkat átvinni. Egyszerűen a természetet nem lehet legyőzni, a természetet nem lehet megerőszakolni. A természettel együtt lehet élni, vagy bele lehet halni. Na most azért nagyon fontos, és én személy szerint azért tartom nagyon fontosnak a biológia megismerését, mert ez egy természetes rendszer. Ez az orvostudomány felfedezte a természet működését. És hogyha a természet működésével harmóniában tudunk élni, akkor nem esünk ki a természetes rendszerből, és a természetes rendszer gyógyító erői mind a rendelkezésünkre állnak. Ellenkező esetben csak ellenkezés és háború és csata van belőle, ahol a legkevesebbszer vagyunk mi a győztesek. Az, hogy valakinek levágják a mellét, kiveszik a gyomrát, leégetik, lecsonkítják, az nem gyógyulás, az nem egészség. Az egy kilépés egy szituációból, ami nem megoldás, hanem egy bizonyos helyzetnek az oldása, de gyakorlatilag nem megoldás. Jó, menjünk akkor tovább, elnézést kérek a kis kitérőért. Mit kaphatunk a biológikától? Elsősorban válaszokat. Az orvostudomány eddig összes megválaszolatlan alapvető kérdésére az új medicina segítségével egyértelmű és bizonyított válaszokat nyerhetünk. Ez nagyon fontos, hogy bizonyított válaszokat nyerhetünk. Amikor, később már erről részletesebben lesz szó, amikor ez a rendszer felállt és publikálták, sok tízezer esettanulmánnyal bizonyították azt az 5 természettörvényt, amiről nem sokára majd szó lesz. Az akadémikus orvoslás protokolljainak, a gyógyítási eljárásairól ez nem mondható el egyelőre. Megértést. Az eddig értelmetlennek tűnő, félelmetes és kiszámíthatatlannak tűnő események értelmes, megismerhető, létünket szolgáló folyamatokká szelídülnek. A természeti törvények megismerése során fogjuk látni, hogy azok a folyamatok, amiket betegségnek nevezünk, ha most azt mondom, hogy betegség, azt mondom, hogy rák, azt mondom, hogy allergia, azt mondom, hogy örökölt betegség, gyógyíthatatlan betegség, egyáltalán a betegség, milyen érzést vált ki bennetek, milyen gondolat, ami ehhez társul. Ezek pozitív érzelmek, pozitív gondolatok, vagy negatív gondolatok. Tehát, hogy félünk tőlük, jaj, csak nehogy mi legyünk a következők, nem kiszámítható, nem tudjuk sajnos megmondani, hogy mi lesz ennek a folyamatnak a vége. Eddig szerencsések voltunk, megúsztuk a rákot, eddig szerencsések voltunk, nem ránk csapott le ez az istenverése. Le kell tisztázni ebben a rendszerben, nincs helye a szerencsének, nincs helye a véletlennek. Minden pontosan, tökéletesen le van szabályozva. Itt gyakorlatilag azok a biológiai folyamatok, amelyek értelmetlennek tűntek eddig, miért lesz nekünk csontritkulásunk? Miért kezd el tébolyultan növekedni egy daganat a tüdőnkben vagy a májunkban? Nem tudjuk kiszámítani, hogy ennek mi lesz a vége. Az lesz a legjobb, ha levágjuk, kivágjuk és megpróbáljuk valamilyen módon eltüntetni. Ezek a folyamatok, ezek mind megismerhetőek, kiszámíthatóvá válnak, és értelmezhetővé válnak. Megtalálták az értelmét, és innestől fogva látható, hogy ezek az események nem ellenünk szólnak. A test, a biológia, ez a biológiai élő szervezet, ez nem hiba, tévedés, elhasználódás, öregedés, hát mit szoktunk még erre mondani, miatt szenved el betegségeket, különböző elváltozásokat, daganatokat, sorvadásokat, bénulásokat, hanem ez a biológiai rendszer tökéletes válaszreakciókat ad a megváltozott körülményekre. Ezek a folyamatok, ezek mind értelmezhetőek, megérthetőek és láthatóak, hogy mind-mind értünk van. A túlélésünket szolgálják. Erről később szépen részletesebben fogunk beszélni. Azzal, hogy ezeket a folyamatokat megértjük, megismerjük,
és ez nem csak a személyes, hanem az ismertségi körünkben is, ismertségi körünkben tapasztaltak alapján mondhatom, hogy megnyugvást, nagyon nagy mértékű megnyugvást eredményez. Hogyha megkérdezzük az embereket, hogy mitől félnek, mondják, hogy nem lesz elég pénz, meg stb. De ha végére oda jutunk, mindig ott van, hogy ha egészség van, minden van. Tehát a legnagyobb félelmünk mindig az egészségünk félelme körül, vagy egészségünk gondota körül forog. A legnagyobb félelmünk a betegség. Ettől a félelemtől meg tudunk szabadulni. Az a rengeteg energia, mentális és érzelmi energia, amit a félelemtől való, a betegségtől való félelem leköt bennünk, ez felszabadul, és sokkal hasznosabb, értelmesebb dolgokra tudjuk fordítani. A megnyugvást, a megértés fogja eredményezni, az, hogy megértsük, hogy a testünket is természeti törvények irányítják. Nem véletlen, nem szerencse, hanem törvényszerűségek. És ha ezeket a természeti törvényeket megtanuljuk, ezekkel harmóniában élünk, akkor elérjük az egészség állapotát. A kezdetekről szeretnék néhány gondolatot mondani. Az egész új medicinát, biológikát nevezhetjük bárminek, mert egyről beszélünk, akárhányan is beszélünk erről. A dr. Rike Geert Hammer, ez egy zseniális teológus, magiszter, egy orvos doktor. Hát szerintem a történelmünk egyik lángelméje. Tehát ha valaki adott az emberiségnek nagy értéket, akkor ő az, aki ezt megtette a történelmünkben. Szívesen idézem a Roberto mondását, mindig azt szoktam mondani, hogy a Hammer doktor nem érdemel Nobel-díjat. Nobel érdemelne Hammer-díjat. Tehát itt a nagyságrend és az értékek közti összefüggést, illetve arányt próbálja érzékeltetni, és én ebben maximálisan egyetértek. A Hammer doktor 1935-ben született, tehát ma már egy egész szép kort megélt. 22 évesen teológus magiszter, 26 évesen orvos doktor, zseniális lángelme, rengeteg felfedezése van, találmánya van, orvosi találmánya, mert hogy nem csak teológiát, nem csak orvoslást, hanem még fizikát is tanult, és nagyon sok orvos eszköz felfedezése van, és ennek következtében nagyon sok szerzői jogdíjra tett szert, és amikor ebből már tisztességesen meg tudott élni, akkor a feleségével Nápolyba költözött, és ott ingyen kezdte el gyógyítani a rászorulókat. De azt tudni kell, a Tübingeni Egyetem, a Müncheni Egyetem klinikáin volt orvos, osztályvezető, főorvos, a rákutatással foglalkozott, nagyon-nagyon elismert és nagy tudású ember, még most is, majdnem azt mondtam, hogy volt, tehát ember, és egyszer 1979-ben, mikor már Olaszországban éltek, akkor a fiát a szavoyai herceg, a részeg trónörökös lövöldözés közben meglőtte, és életveszélyesen megsebesítette. Életveszélyesen megsebesítette, 19 életmentő műtét és 111 nap haláltusa után az apa karjaiban meghalt ez az életerős, okos, nagyszerű fiú. Annak az apának a karjaiban, aki emberek százainak, ezreinek adta vissza az életét. És a saját fiát nem tudta megmenteni, őben ez egy olyan lelki traumát, egy olyan lelki sokkot, egy olyan érzelmi megrázkódtatást indított be, vagy váltott ki, amelynek hatására néhány hónappal később hererákot diagnosztizáltak nála. És biztosan, hogy nagyon sok orvos járt már így, hogy meghalt a gyereke, nem tudta megmenteni, és utána hererákja lett. Vagy nagyon sok doktornő járt úgy, hogy meghalt a gyereke, nem tudta megmenteni, és mondjuk petefészek rákja lett. De kellett egy ilyen zseniális lángelme ahhoz, hogy egy gondolat felvillanjon az elméjében, hogy meghalt a gyermekem,
És egyébként én, aki 2 méter, iszonyatosan erős, egészséges ember vagyok, aki soha nem volt beteg, egyszer csak hererákom lesz, és összefüggés van a szaporítószerv és a lelki konfliktus tárgya között. És akkor bement az egyetemi klinikára, ahol addig is dolgozott, és elkezdte kikérdezni, ugye a here és a petefészek az, ami a férfi és a női szervezetben szinonim, vagy hát azonos, közel azonos élettani funkciókat lát el. Elkezdte kikérdezni a here és a petefészek rákos betegeket, és mindegyiknél kivétel nélkül felfedezhető volt az a lelki konfliktus, amelyet ő is átélt. És akkor elkezdte megfigyelni az összes többi rákosokat, és bevont radiológusokat, belgyógyászokat, pszichológusokat, egy egész orvos tím dolgozott rajta. Ezen a kutatáson, ez 35 éves kutatás, tehát iszonyatos munka van mögötte. Feltérképezték a betegségek lelki okait. Gyakorlatilag kimondható, és akkor kialakult az első természettörvény, aztán második, harmadik, negyedik, és igazából egy 22 évvel ezelőtt körvonalazódott ki az 5. természettörvény is. Tehát rájött erre, és aztán elkezdte kikérdezni a más-más betegségekben szenvedőket is, és rájöttek, hogy nem csak a rákosok, hanem minden betegnek, minden azonos típusú betegségben szenvedő embernek azonos típusú lelki megrázkódtatása volt. És ebből aztán elkezdett kialakulni az 5 természettörvény. Ez az orvoscsoport, ez a kor legmagasabb technológiai berendezéseit tudták alkalmazni, a Siemens-szel dolgozott együtt. Tehát a Siemens fejlesztette a röntgen, a CT, az MR gépeket, és mint fizikus orvos, doktor, őt kérték föl a tesztelésre és a pontosításra és a tökéletesítésre. És ebben az időszakban történt pontosan ez, és az a sok 10 000 esettanulmányt ő ezekkel a gépekkel, az akkori csúcstechnológiás gépekkel, képalkotó rendszerekkel követte, és felfedezte ott is a törvényszerűségeket. És rájött, tehát elkezdte tökéletesíteni és pontosítani a rendszerét. A rendszer megszületett, és a tudományos táblázat néven kiadta, ez magyar nyelven is megjelent. Igazából ez egy orvosoknak készült, a hétköznapi ember számára kicsit nehezen kezelhető, hát ugye latin kifejezések és orvosi kifejezésekkel teletűzdelt táblázat, de rendszerbe foglalta. Tehát rendszerbe foglalta, törvényszerűségek mentén rendszerbe foglalta ezt az egész élettani folyamat komplexumot, és ezt is szépen papírra is vetette. Amikor ezt a táblázatot publikálta, és a Nemzetközi Világszervezet elé tárta, 40 000 klinikailag dokumentált, MR-rel, CT-rel és mindenféle objektívnak mondható orvosi diagnózissal, illetve módszerrel diagnosztizált esettanulmány tárt az Egészségügyi Világszervezet elé, hogy kérem szépen megvan a betegségek megoldásának a kulcsa. Az, hogy ez 35 évvel ezelőtt megtörtént, és azóta még nem tart az emberiség ott, hogy ezt így alkalmazza, ez egy más kérdés. Magyarországon legelőször új medicinás vagy biológikás kiadványt és fordítást a Barnai Roberto publikált, ezt a Szervatlasz néven tette meg. Ezt többször megújították, többször pontosították, többször kiegészítették és többször fejlesztették. Most legutoljára a 2014-es kiadás az, ami megjelent. Ez egy olyan kiadvány, ami a hétköznapi ember számára könnyen kezelhető, érthető, magyar nyelven van leírva, azokat a szükséges latin és orvosi kifejezéseket tartalmazza, amelyekkel találkozhatunk egy-egy diagnózis során. Tehát ez a két kiadvány az, ami Magyarországon jelenleg jól használható és jól alkalmazható, amelyből lehet pontosan tanulni. Az 1-es természettörvény, a megbetegedések vas törvénye,
Ez igazából a rák vastörvénye elnevezést kapta legelőször, mert ugye a Hammer doktor, ő a rákot kutatta, és azt gondolta első lépésben, hogy a rák ellenszerét, illetve a rák betegség megoldását találta meg, de utána aztán mégis pontosítani kellett. Tehát itt arról van szó, hogy minden természetes elváltozást egy 5 feltételnek megfelelő érzelmi konfliktus vált ki. Ez nem újdonság, hiszen a természetgyógyászat is, már az akadémikus orvoslás is forrásoktól függően azt mondja, hogy 60%-a, más források azt mondja, hogy 95%-a a betegségeknek milyen betegség? Pszichoszomatikus betegség, tehát lelki eredetű. A természetgyógyászatban is azt tanultuk, hogy keresd meg a lelki okát, és akkor megoldódik a betegség. Tehát az, hogy a Hammer doktor nem természetgyógyászként, hanem akadémikus orvosként kijelentette, hogy minden megbetegedést egy érzelmi megrázkódtatás indít el, ezzel nem mondott újdonságot, hiszen ezt eddig is tudtuk. Az újdonság az, hogy bepontosította. Egy elváltozás, egy lelki konfliktus. Ez a rendszer, ez egy igazi, egy térkép, egy kézikönyv az emberi psziché és a fizikai elváltozások között. Ha ezt a térképet megtanuljuk olvasni, akkor a betegségeink üzeneteit megtanuljuk olvasni. Rájövünk, hogy a betegségeink nem ellenünk vannak, hanem minden betegség egy-egy üzenet a lelki világunkból. És ha ezeket az üzeneteket tudjuk olvasni, akkor tudjuk, hogy a lelkünkben hol vannak azok a sérülések, amellyel foglalkoznunk kell ahhoz, hogy több ilyen betegség, hasonló ilyen betegség legközelebb már ne alakuljon ki. Vagy a szűnni nem akaró, vagy makacsul visszatérő betegségeink végérvényesen megszűnjenek. Az egyes természettörvény kimondja és bizonyítja, hogy minden esetben a testi elváltozások alkalmazkodás céljából jönnek létre a túlélés érdekében. A jelenlegi nézőpontunk szerint a betegség az egy életellenes folyamat, amit mindenféleképpen meg kell szüntetni, mert fáj, gennyedzik, vérzik, leállnak különböző szervek működései, vagy túlműködnek. Gyakorlatilag, de a lényeg az, hogy ez az élet és az egészség ellen ható folyamat. Ezt a nézőpontunkat le kell cserélni, és meg kell értenünk, hogy ezek a folyamatok, ezek a testünk által vezérelt olyan biológiai folyamatok, amelyekkel lehetőségünk van túlélni azokat a megváltozott körülményeket, amelyeket átmenetileg nem tudunk megoldani. És mindezeket a folyamatokat az agy irányítja. Az agy egy rendkívül összetett és csodálatos rendszer, ennek a részleteiről és a legújabb kutatások eredményeiről, az agyi struktúrákról, a hormonrendszerünk, ugye nagyon szoros összefüggésben van az irányítási rendszer, a haladó tanfolyam kulcsok nevű része fog szólni. A legújabb kutatási eredményeket fogjuk harmonizálni, összeegyeztetni a biológika gondolatkörével, nézőpontjaival. Elárulom nektek a nem túl régi felismerésünket vagy meglátásunkat. Az akadémikus orvostudomány részterületekben zseniális felfedezéseket és megállapításokat tett. Egy lépést nem tett meg. Ezeket a zseniális megállapításokat és felfedezéseket nem rakta egy rendszerbe. És nincs összefüggésrendszer. Az onkológus csak ezzel foglalkozik, a belgyógyász csak ezzel foglalkozik, az ideggyógyász csak ezzel foglalkozik, a hormonrendszerrel foglalkozó, ugye az endokrinológus csak azzal az ő szakterületével foglalkozik, a pszichológus meg csak az ő szakterületével foglalkozik, és darabokra van szedve a tudás, és nincs összeállítva. A biológika, az új medicina gondolatköre mentén ezeket a rendszereket egybefűzzük, egy csodálatosan működő, egységes és tudományosan bizonyított rendszert kapunk. Csak eddig ezt még senki nem fűzte össze.
Úgyhogy a haladó tanfolyamokon, amit fogtok majd, vagy ahol majd lehet ezeket tanulni, ezeket fogjátok meglátni, és tényleg olyan csodatos dolgokat fogunk tanulni. Én már többször hallottam, de mindig vágyom arra, hogy újra és újra halljam, mert a felesége mindig újabb és újabb dolgokat mond el róla. Az alaptanfolyamon, ugye, amit mondtam, csak az élettani összefüggéseket fogjuk tárgyalni, az is nagyon érdekes és fantasztikus, de a teljes képet ez az egész rendszer fogja majd elénk vetíteni. Az agy célja a testünket másodpercről másodpercre életben tartani. Az élet él és élni akar, és ezt a törvényt az agy tűzön, vízen keresztül minden áron be akarja tartani, és be is tartatja. Még akkor is, ha olyan folyamatokat kell elindítani, ami nekünk kellemetlen, ami nekünk fájdalmas és ijesztő. A túlélés érdekében akkor is elindítja. Amint a kiváltó ok megszűnik, az agy ezt a folyamatot szépen visszafordítja, és visszafelé haladva az elváltozásokat gyönyörűen helyre is állítja. Ebből azért látható, amivel nekem is egy kicsit még évekkel ezelőtt szembesülnöm kellett, mint természetgyógyász, gyógyító, hogy nincs gyógyítás. Nem tudunk senkit meggyógyítani. Az a kifejezés, hogy gyógyítás, az nem létezik. Csak gyógyulás van. Mindenki meggyógyul, és mi ezt tudjuk kísérni. Értitek, amit mondok? Tehát nem tudunk, mint ahogy senki helyett nem tudjuk megoldani a lelki problémáját, senki helyett nem tudjuk megoldani az életfeladatát, ugyanúgy senki helyett nem tudjuk megoldani a testi folyamatait. Gyógyszerekkel, vegyszerekkel el tudjuk nyomni a fájdalmat, a lázat, le tudjuk állítani a hasmenést, tudjuk a vérzést csillapítani, rengeteg minden dolgot tudunk tenni, de ezt csak tudjuk, tüneti kezelés. Maga a betegség, maga a biológiai különprogram, amit eddig betegségnek neveztünk, attól az még nem fog leállni. Az, hogy amputálunk egy végtagot, amputálunk egy mellet, vagy egy petefészket, az viszont, de az meg nem megoldás, az nem egészség, az egy félelemből és meg nem értésből fakadó eljárás. Jó. Az egyes természettörvény azt mondja, hogy minden megbetegedést egy érzelmi kilengés, egy súlyos érzelmi kilengés indít el. De azért vannak kivételek. Tehát vannak olyan betegségek, amelyekre a biológika vagy az új medicina törvényszerűségei nem vonatkoznak. Hát ugye ezt nem nehéz kitalálni, egyik ilyen a mérgezés. Tehát az nem egy természetes folyamat, az ember megmérgeződik, azok a biológiai folyamatokat nem ezek a törvényszerűségek irányítják. Ugyanúgy a baleset, ugye az új medicina a balesetet is ide sorolja, azért az, hogy egy baleset kialakuljon, ahhoz azért kell egy kis lelki és mentális és érzelmi kibillenés, tehát azért mégiscsak ott van az, hogy nem egy egyértelmű kivétel, de azért az egyszerűség kedvéért ide soroljuk a baleseteket is. A különböző sugárzások, rádióaktív, elektromos sugárzások által kiváltott génmutációk, genetikai deformitásokból eredő elváltozások szintén nem tartoznak ebbe a rendszerbe, és hát a rendellenes életmódból származó elváltozások sem. Igaz, hogy most ide is egy sportképet raktam be, de azért tudjuk, hogy ők sem élnek olyan túl sokáig, és nem leszünk egészségesek, hogyha az ő példájukat követjük. Tehát a rendellenes életmódból származó, nem tudom én, éppen különböző valamilyen anyaghiány, vagy kialakuló hiánybetegségek szintén nem tartoznak ezek ebbe a rendszerbe. A biológia konfliktus az egy életviteli akadály. A biológiai konfliktus, hogy elindítson biológiai válaszreakciót. Inkább úgy mondom, egy konfliktus
hogy elindítson biológiai válaszreakciót, annak a konfliktusnak 5 kritériumnak meg kell felelnie. Tehát mondjuk van egy jó hír, hogy nem mindenféle csip-csup kis idegeskedés vagy kis konfliktus fog elindítani ilyen elváltozásokat, bár azért nem ennyire egyszerű a képlet, de a haladó tanfolyamon ezt is egészen pontosan le fogjuk tárgyalni. Ahhoz, hogy egy konfliktus belső biológiai folyamatot elindítson, elsősorban váratlannak kell lennie. Tehát egy olyan élethelyzetnek kell kialakulnia, amire nem vagyunk felkészülve. Tehát felkészületlenül vár bennünket. Ez az élethelyzet, ez drámaian kell, hogy megérintsen bennünket. Tehát az, hogy most, nem tudom én, ott Egerbe, a líceum parkolójában ki van írva, hogy vigyázat, omlás, veszély, parkolni saját felelősségre. Ha én oda parkolok és találok egy féltéglát a szélvédőmbe, nem mondhatom, hogy váratlan volt, mert hát kiírták, hogy bocsánat, erre készülj föl. Az, hogy drámaian megélem, hát az egy más kérdés, hogy ugye főleg önostorozásról, hogy lettem ilyen hülye, hogy mégsem hittem ennek a kiírásnak, az egy más dolog. De értik ezt a dolgot. Megütközés jellegűnek kell lenni. Tehát amivel az ember hirtelen átmenetileg nem tud mit kezdeni. Amivel az ember békésen repül a seprőjén, és egyszerűen kinő előtte egy fa, neki ütközik, tehát egy ilyen, hogy ezt nem tudom elképzelni. Tehát ez a hölgy, ez valószínűleg egy ilyen biológiai konfliktus most elszenvedett. Ennek az élethelyzetnek átmenetileg nincs megoldása. Nem tudjuk a megoldást, ezért az agy rögtön elindítja a biológiai szintű elváltozást. És mindjárt mondok egy példát ezek kapcsán. És elszigetelten, magányosan megélt, magunkba fordulva éljük meg ezeket a dolgokat. Nem tudjuk megoldani ezt az élethelyzetet, illetve azt a lelki okot, ami egy élethelyzetre bennünk konfliktust generál. Ahhoz, hogy egy biológiai, illetve egy életviteli akadály, egy élethelyzet ne okozzon biológiai konfliktust, ebből az 5 kritériumból kell a lehető legtöbbet megszüntetnünk. Az, hogy elszigetelten megélt, és átmenetileg nincs megoldása, ez olyan kezelhetőbbnek tűnik ez a két rész, mert hogy azt mondjuk, hogy megtanulok kommunikálni az érzelmeimről, megtanulom megfogalmazni a problémámat, megtanulok ránézni a dolgaimra, és ehhez mondjuk segítséget kérek. Egy társ, egy partner, egy barát, egy hozzáértő, egy értő figyelemmel ránk tekintő ember személyében, akinek a segítségével megoldást találhatok erre az élethelyzetre, akkor a biológiai különprogram, a biológiai folyamatok visszafordulnak, és hát nem alakulnak ki olyan mértékű elváltozások, amelyeknek a helyreállítása, a gyógyulási szakasza hát eléggé kellemetlen lehet. Mi volt az életviteli akadály? Az életviteli akadály maga az a konfliktus. Tehát az élethelyzet, ami engem meggátol a mindennapi életem, mondjuk mondok egy példát, és akkor ezt akkor fogod érteni. Olyan példát fogok mondani, amely az egyes természettörvényt is, illetve az egyes természettörvénynek az elejét is, és ezt is meg fogja világítani, és akkor érthetőbbé válik. Még egy dolgot akartam mondani, és utána mondom a példát. Az, hogy egy élethelyzetet mi miért élünk meg váratlannak, drámainak, megütközés jellegűnek, erről fog szólni a Kulcsok nevű tanfolyamunk. Hogyha megértjük ezeket a dolgokat, ugye egy élethelyzet, nem tudom én, megyek az autópályán, és elém vág egy autó. Van, aki ezt föl se veszi, más meg ott tombol Budapestig. Hogy miért élem én azt meg drámainak, miért élem meg életviteli akadálynak, hogy elém jött. Vagy nem tudom én,
be akarok kanyarodni, és akkor elém vágnak a sávba, pedig én ott araszolok, és már mindjárt lekések a munkahelyemről például. Akadályoztatva vagyok, és ott mögötte van egy félelem, hogy majd megint fegyelmit kapok, vagy stb. Tehát, hogy ezeket miért élem meg drámaian, miért élem meg megütközés jellegűen, miért nem vagyok én erre fölkészülve, ezekről fognak szólni azok a haladó tanfolyamok, amelyeket mi tartunk, illetve majd a belső megélések rendszere fogja ezt nagyon-nagyon lepontosítani. Akkor térjünk vissza ahhoz a példához, amit el akartam mondani. Egy állatos példát fogok mondani, amit aztán majd embervilágra szépen át fogunk tudni fordítani. Van egy kutya, amely örömébe, mert kapott végre egy nagy csirkecombot, nagy habzsolás közepette, lenyel egy csontot. Egy olyan csöves csontot, ami élesen és hegyesen tört, és a gyomrot bármelyik pillanatban kiszúrhatja. Ez tehát az állatvilágban ilyen típusú dolgok nagyon sokszor előfordulnak. Az állatvilágban sokkal többször van rákos elváltozás, mint az embervilágban, nagyságrendileg többször, viszont szinte soha nincs áttét. Majd az áttételekről fogunk beszélni, és akkor onnastól fog majd azt is fogjátok érteni. Tehát lenyelte ezt a csontot. Ez egy életviteli akadály. Az életet megakaszthatja, kiszúrja, és onnastól fog már vége a kutyának vagy a farkasnak. De hogy ez azért viteli akadály, hogy az életnek az akadálya? Igen, tehát az ember, tehát ha az ember egy élethelyzetet úgy él meg, hogy az életemet veszélyezteti, a létemet veszélyezteti, az életvitelemet veszélyezteti, akkor fogja drámainak, megütközés jellegűnek megélni azokat a szituációkat. És itt nagyon fontos az, hogy mindig élethelyzetet mondok. Mindig élethelyzetet mondok, nem pedig konfliktust. Mert egy élethelyzethez, mondjuk kirúgnak a munkahelyemről, vagy hazamegyek és ott találom a páromat a szomszéddal egy félreérthetetlen helyzetben, más-más emberben más-más érzelmeket fog kiváltani. Más-más érzelmek más-más elváltozásokat fognak generálni. Van, akinek gyomorfekéje lesz, van, akinek petefészek vagy hererákja lesz tőle, van, akinek, nem tudom én, aranyere lesz, tehát sok-sok elváltozás lehet. Tehát itt nem az élethelyzet, ami meghatározó, hanem az a konfliktus, amit megélünk az élethelyzet során. Most ez a kutya vagy farkas azt a konfliktust, azt a biológiai konfliktust élte meg, hogy van egy csont a gyomrába, amely életveszélyes, és veszélyezteti a túlélését. Itt mindig a túlélésről van szó. Akár biológiai szintről beszélünk, akár lelki szintről beszélünk. Mit csinál a test? Mit csinál a farkas agya? Utasítást ad a gyomornak, a gyomor bizonyos szövet típusának, hogy kezdjen el szaporodni. Kezdjen el szaporodni, és ha ez elkezd szaporodni, ezt minek nevezzük? Ráknak. Tehát az agy utasítja a kutya vagy a farkas gyomrát, hogy kezdj el rákosodni. Kezdj el szaporodni, mert a több szövet, a több gyomorszövet mit eredményez? A gyomorszövetnek a funkciója az emésztőnedv, ezt nem mondtam, az emésztőnedv termelése, több emésztőnedv, gyorsabb emésztés. A Hammer doktorék kísérletek során bizonyították, hogy a rákos, a gyomor hengerhám szövetének, a rákos hengerhám szövet 10-szer annyi emésztőnedvet termel, mint egy normál gyomorszövet. Ami mit jelent? Hogy ezt az életviteli akadályt, ha fordított arányosságot nézünk, akkor 10 annyi idő alatt meg tudja oldani a test. Azt az életveszélyes állapotot 10 akkora időre tudja lecsökkenteni. És mi történik a kutyával ezután, vagy a farkassal ezután? Lesz majd tüdő áttétje, máj áttétje, vastagbél áttétje? Nem. Ugye a kutatások mutatták, szinte soha nincs az állatokban áttét. Mi történik, mikor a csont az emésztőrendszerben tovább haladt, tehát megemésztette, megpuhult a csont, az agy utasítja a gyomorszövetet és a lebontó rendszereket, és a test lebontja a rákot.
A kutya vagy a farkas egy pár napig ott leverten, kicsit szomorkásan gubbaszt, esetleg vért hány, vagy véres lesz a széklete, hasmenésre lehet, és utána megrázza magát, és fut tovább, és vadászik, és él tovább. És több százszor megcsinálhatja élete során. Mi is megcsináljuk, sok százszor megcsináljuk. Egy átlag 40 éves ember kb. 200 rákon, vagy rákkal egyenértékű betegségen már túl van úgy, hogy még csak észre se vett. A prevenció abban rejlik, a megoldás abban rejlik, nekünk most tehát elég sok tapasztalatunk van arról, hogy ugye a megoldási szakasz az elég nehéz. A kórházba kerülve még nehezebb. Otthon végigcsinálva is nagyon-nagyon nehéz, sok-sok esetben. A megelőzés, a prevenció a fontos. Az, hogy miért ne legyen váratlan, az eseményeket miért ne éljük meg drámaian, és ne legyen megütközés jellegű. Erre kell fölkészülnünk. Erről szól a lelki munkánk, hogy az élethelyzeteket ne éljük meg drámai, megütközés jellegű életviteli akadálynak. Erről az, hogy miért éljük meg bizonyos konfliktusokra, miért vagyunk érzékenyek, miért bizonyos konfliktusokat éljük meg drámaian, másokat miért nem, miért megütközés jellegű, ezekről fognak szólni a haladó tanfolyamok. Ha ezt megértitek, és azok a kulcsok mentén, ugye azért kulcsok a neve, azok a kulcsok mentén elkezditek visszafejteni az életetekben jelentkező eseményeket, meg megéléseket, meg konfliktusokat, ha ezeknek az okait megtaláljátok, tehát egy megoldás születik, egy megnyugvás, egy megértés születik bennetek, akkor utána már ezek az élethelyzetek nem fognak bennetek biológiai folyamatokat elindítani. Nem azt mondjátok, hogy rendben van, most ez egy feladat, amit most megpróbálunk megoldani. Jó? De ha már kialakult egy biológiai konfliktus, és elindult egy biológiai különprogram, onnan már csak a megoldás az, ami kivezet. És erről aztán majd hát elég részletesen fogunk beszélni, mert a megoldás nem olyan egyszerű. Tehát a megoldás nem arról szól, hogy vegyél be leszarom tablettát. Nem arról szól, hogy tedd magad túl. Nem azon szól, hogy hát látod milyen hülye, miért akadsz ki rajta. Mert nem tudjuk magunkat túltenni. Mert nem tudunk nem kiakadni. Mert nem tudjuk leszarni. Mert nem tudjuk bevenni a leszarom tablettát. Mert ahogy mi viselkedünk, ahogy mi reagálunk egy élethelyzetre, az is egy túlélő program. Az is csak az egy mentális túlélő program. És hogy az hogyan alakult ki, az agyszerkezetünk, a különböző agyi hálózatunk hogyan alakult ki, és miért alakult ki, hát arról részletesen lesz szó, de az alapozza meg a jelenlegi viselkedésünket. A gyermekkori sérülések és minták azok, amelyek okozzák a jelenlegi viselkedésünket, és a jelenlegi viselkedésünkből következő elváltozásainkat. Na, erről lesz nagyon-nagyon részletesen szó, és ott lesznek azok a tényleg olyan csodálatos összefüggéseket, amikre rálátok. Az egész életetek meg fog változni, ezt én garantálom, ez biztosan, hogy így lesz. Néhány dolgot az egyes természettörvényi kapcsán el kell mondanunk a diagnózis konfliktusról. A diagnózis konfliktus igazából az egyik leggyakoribb és hát most ezt értsétek rossz értelemben, a leghatásosabb konfliktus. Mert egy diagnózis konfliktus az olyan mélyen a tudatalattira hat, hogy szinte kitörölhetetlenül elindítja az agy válaszreakcióját. Ugye a tudatalan számára, erről is lesz szó, hogy ez miért lesz fontos, de ezek majd a tanfolyamokon, a tudatalan számára a család és a társadalmi minták miatt az orvos mindenhatóvá válik. Ha végig gondoljuk, hogy gyermekkorban a szüleink voltak a mindenek, ők voltak a mindenhatók, ők voltak az istenek,
és kik előtt hajolt meg, és kinek az utasításait, és kinek a parancsait, és akaratát teljesítette, még az én Istenem is, az orvosét. A gyerekbe ez tudat alatt beíródik, hogy az orvos az mindenható. Amit ő mond, az úgy van. Még akkor is, hogyha ennek nem vagyunk tudatában. Hammer doktor szerint a diagnózis konfliktus 1000-szer szorozza meg a betegség súlyát, és a 90%-ban járul hozzá a beteg állapotának a romlásához. Tehát nagyon nagy felelőssége van az orvosoknak, az orvostudománynak, az akadémikus orvoslásnak abban, hogy mit és hogyan közöl egy beteggel, egy külön programot futtató emberrel. A személyes példámat mondom el, nagyon röviden. Nekem csontrákom volt a bal felkaromban, és egy vidéki egyetemi klinika főorvosa vizsgált meg, és így mondta, hogy hát én akkor már természetesen tudtam, hogy mi a csontrák, és majd ti is meg fogjátok tanulni, hogy ez micsoda. Mondta, hogy ott van egy rák az izmomban, ami elkezdte fölzabálni a csontomat, és ez hát persze, természetesen marhára fáj. Nem tudjuk, hogy miért, nem tudjuk, hogy hogyan alakult ez ki, nem tudjuk, meddig fog ez zabálni, hol fog leállni. Ezért a biztonság kedvéért sugarazzuk le, kemózzuk le, ha még mindig nem áll le, akkor levágjuk a bal kezét, hát nincs az a semmi gond, tutira nem fog tovább menni, és úgy mondta, hogy ez a rák ez elkezdi fölzabálni a testét. Na most nem mindegy, hogy azt mondjuk az embernek. Most van egy ismerősünk, akinek hasonló programja fut, bement a kórházba, és közölték vele, hogy hát magának rosszantú rákja van, ezt így ránézésből ruhán keresztül megmondták. A tüdejében nem találtunk semmit, de ne örüljön, hát ez a rák a tüdőbe szól a leggyakrabban, úgyhogy nem sokkal ott meg fognak jelenni áttétek. És aztán már a májában is. És hát sajnos, mivel már ez már elég későn jöttek be, itt már biztosan, hogy szétszólódott, itt ez a folyamat már megállíthatatlan, így kemóval majd meg tudjuk az életét hosszabbítani egy kicsivel, és elviselhetőbbé tudjuk tenni a... Na most, ennek a nőnek, ha nem ismerte volna, és nem járt volna a tanfolyamra, és nem járt volna, és nem dolgozott volna a lelki munkáin, és ennek eredményeképpen beindult a helyreállítási folyamata, ez a nő nem ismerte volna a biológikát, az új medicinát, és ezt oda mondják az arcába. Lenne esélye túlélni? Semmi. Semmi. Ha az én orvosom, aki aztán elutasított, azt mondta, hogy ne haragudjon, itt ezen a klinikán ezzel a dologgal már egyszer próbálkoztunk, és nagyon csúfos vége lett, ezért azt javaslom, hogy menjen föl Pestre, a Sotérre, és ott majd talán valamit tudnak önnel kezdeni. Na most ez az orvos, aki ezt a képet bennem fölfestette, így fogadott volna. Váci úr, magának csontrákja van. Gratulálok. Ön egy olyan mély és nehéz lelki konfliktust oldott meg, egy olyan önértékelési konfliktust oldott meg, amelynek eredményeként kialakult a csontrák. Nyugodjon meg, a csontrák semmi más, mint egy olyan gyulladásos folyamat, melynek során a szervezet erősebbre és vastagabbra építi a csontot. A csont hártya tele van érző idegekkel, és alatta lévő kallusz folyadék, ami gyakorlatilag a folyékony csont és majd a csontosodást fogja segíteni, feszíti, és ez nagyon fáj, ezt megértem, de nyugodjon meg, nagyon jó. És itt ki kell hangsúlyozni a gyógyszeripar jelentőségét. Nagyon jó és modern fájdalomcsillapítóink vannak. A fájdalmait elviselhetővé fogjuk tudni tenni, és csak azt a kis időt kell kibírnia, amíg a csontosodás befejeződik. Hogy ez most 1, 2, 4 vagy 8 hónap lesz, az én esetemben ez 9 hónap volt, ezt nem tudjuk megmondani, mert ugye az érzelmi életének az előzményeit pontosan nem tudjuk behatározni, de semmi gond. Ha akarja, akkor itt be is fekhet, és mi itt ezt tudjuk szépen kísérni, vagy haza is mehet, és hogyha tanácsra van szükség, akkor egész nyugodtan keressen meg. Köszönöm szépen, hogy megtisztelt a bizalmával, mehet tovább. Kinek van esélye túlélni a csontrákot?
az első embernek, vagy a második embernek. Látjátok a különbséget, érzitek a különbséget. Tehát ezért nagyon fontos az, hogy az akadémikus orvoslás tisztában legyen a biológiai folyamatok törvényszerűségeivel. Ha tisztában van, akkor nem fognak olyan mentális képeket festeni az emberek tudatába, amely visszafordítatlan folyamatokat fog elindítani. Az előbb ezt már érintettem, hogy a biológiai konfliktus érzelem tartalma fogja meghatározni az elváltozást. Nem az élethelyzet, nem az, hogy engem kirúgtak, nem az, hogy elém vágtak az araszolásom során, nem az, hogy a páromat, vagy a párom engem, vagy a párom, én a páromat rajta kapott egy félreérthetetlen élethelyzetben, hanem hogy azt hogyan éljük meg, az fogja meghatározni azt, hogy milyen betegség fog elindulni. Először is meg fogja határozni a konfliktus típus az agyi központokat. Különböző érzelmi dolgok, vagy különböző érzelmekre különböző agyi központok fognak reagálni. És mint tudjuk, minden agyi központhoz tartozik egy irányított szerv vagy szövet. Tehát a konfliktus meg fogja határozni, hogy melyik agyi terület pontosan melyik része fog érintetté válni, fog reagálni arra az érzelmi megrázkódtatásra, mert ő fogja tudni a leghatékonyabban megoldani ezt a helyzetet. A konfliktus ezzel párhuzamosan meghatározza a szervi elváltozást megjelenésének a helyét, hogy a munkahelyem megszűnése, vagy az állásom megszűnése, a kirúgásom, az most a gyomor kiskanyarodban, a végbéllaphámban, a vastagbélben, vagy a tüdőben, vagy a csontom, vagy melyik csontomban fog elváltozást elindítani. Azt is az érzelemtartalom fogja meghatározni. És ez a három szint, a lélek, tehát az érzelem, az agy és a szerv, ez a három szint, ez párhuzamosan egymással szinkronban fut le. Ami azt jelenti, hogyha be tudom azonosítani a lelki konfliktusomat, akkor fogom tudni, hogy az agyamban hol lesz található egy bizonyos elváltozás, és azt is fogom tudni, hogy melyik szervemet fogja érinteni. De ha nem tudom csak azt, hogy gyomorfekélyen van, vagy gyomorrákom, vagy vastagbélrákom, tehát csak a szervi szintet ismerem, akkor pontosan fogom tudni, hogy az agy mely területen lesz érintett, és azt is fogom tudni, hogy azt milyen lelki konfliktusom váltotta ki. Vagy ha nincs semmi más, nem áll rendelkezésre, csak egy agyi CT-m, abból ki tudjuk olvasni a különböző érintett területeket, azt ismerjük, hogy melyik szervet irányítja, és hogy milyen érzelem az, ami ezt kiváltotta. Na, itt van ez a hármasság, ez a hármas rendszer, ami a diagnózis pontosításában, vagy a tökéletes diagnózis felállításában nyújt segítséget. Érthető, ugye? Értitek, ugye? Jó, rendben van. Menjünk akkor tovább. Ha az egyes természettörvényt értjük és átlátjuk, akkor egy csomó dolgot át kell értékelnünk. Át kell értékelnünk az örökölt betegségek hiedelemkörét vagy félelemkörét. Tehát egy csomó démontól meg fogunk tudni szabadulni. Az örökölt betegségektől például. Miért mondhatjuk azt, hogy egy betegség öröklődik? Mi az a megfigyelés? Ugye azt mondják, hogy a nagyapa epeköves, a fia is epeköves, már az unoka is 30 éves, az is epeköves, tehát akkor mi a következtetés? Az epekövesség, vagy legalábbis csak a hajlam, az egy örökölhető tényező.
Na most, ha az egyes természettörvényt ismerjük, akkor mi az, ami öröklődik generációról generációra? Az a viselkedési minta, az a megélési minta, az a konfliktus vagy élethelyzet megélési minta, az a konfliktus érzékenység, csak az öröklődik, ami aztán természetesen, mivel törvényszerűségről van szó, mind a 3 generációban ugyanazt az elváltozást kell, hogy elindítsa. Hát akkor lenne csúnya dolog, akkor nem beszéltünk törvényszerűségekről, ha nem mind a 3 epeköves lenne. Értitek? Na most az, hogy genetikailag kimutatható a betegségek öröklődése, tehát egy bizonyos típusú génmutáció mindegyik generációban kimutatható, az is csak egy okozat, nem ok. Ugyanis, és a kulcsokban erről megint csak lesz szó, a génkutatások legújabb felfedezéseiről, ugyanis a génjeinket is az érzelmeink befolyásolják. És hogyha a nagyapa érzelemvilága az ő génállományát átalakította, és az az érzelmvilág megy tovább, akkor genetikai szinten is kimutatható az öröklődött viselkedési minta. Viszont ebben van egy nagyon jó hír. Ha te kilépsz ebből a viselkedési mintából, meggyógyulhatsz? Meggyógyulsz. És nem csak te fogsz meggyógyulni, hanem az összes utánad következő generációt meggyógyítod. Tehát hatalmas lehetőség és hatalmas felelősség is van a kezünkben. Mert ha ezt mi nem tesszük meg, akkor mit fog a gyerekünk örökölni tőlünk? Oké? Nem a házat, meg az autót, az semmi, az nulla, hanem az életminőséget. Jó. Át kell értékelnünk a fertőző betegségek hiedelem körét. Fogjátok látni, kicsit később megértitek, de itt is utalok rá, nincs fertőző betegség. Mert minden betegséget, ami nem mérgezés, meg blablabla, amit ha föl volt sorolva, az mindig csak lelki konfliktus eredménye. Bizonyítottan. Még a járványok is. Még az olyan járványok, mint a pest is, vagy a kolera, vagy akármicsoda. Hát elárulok egy érdekességet, vagy elmondok egy érdekességet. Bevásárló kocsik, meg kosarak foggantyújáról vettek mintát, és kitenyésztették a mikróba flórát, meg amit ott találtak. A kolera, a pestis, a tifusz, a himlő, a TBC, a mindenféle hepatitis, ott nyüzsög körülöttünk, mindenhol ott van. Még sincs járvány, még sincs betegség. Mert hogy mi kell ahhoz, hogy egy betegség kialakuljon, mi kell az, hogy egy járvány kialakuljon? Egy lelki konfliktus. Akár egyedül élem meg, akár csoportosan is meg lehet ezt élni. Jó. Ugyanígy az allergiák is. Tehát az allergiák is csak, ennek majd lesz, ugye majd részletesebben fogunk tanulni, hogy hogyan alakul ki és miért alakul ki, de ez is lelki eredetű, lelki konfliktus eredetű. És az áttétek hiedelem körét is át kell értékelnünk. Olyan módon, ahogy az akadémikus orvoslás hiszi, de nem bizonyítja, ahogy feltételezi, de nem látta, olyan módon áttét képződés nem létezik. Nem utazik a nyirokrendszerben, tehát azt mondták, hogy nekem hogy majd a nyirokba, majd megy a májamba. Elnézést kérek, a nyirokrendszernek ez a része errefelé halad. A májam, bocsánat, tehát mint a vastagbét akartam mondani, a májam nyirokrendszere is errefelé halad. Ez a nyirokrendszer soha nem halad errefelé. Minden nyirokrendszer, minden nyirokvezeték ide vezet be. A legvégső eset soron a 2 kulcsont alatti vénába. Tehát árral szemben meg senki nem tud úszni. A vérrendszerben, az artériás vérben megint nem találtak még rákos sejteket. A vénás vérben meg azért nincs értelme, mert mindenben megint fölfelé jön. Tehát minden egyirányú folyamat. Az, hogy áttétek keletkeznek, vagy úgy néz ki, minthogyha áttét lenne, minek az eredménye lehet? Ezt már most az egyes természettörvény kapcsán fogjátok tudni. Újabb és újabb rák,
újabb és újabb lelki konfliktus eredménye lehet. Pontosan erről van szó. Ezért nagyon fontos a diagnózis konfliktus. Én bementem a csontrákommal, és nekem elmondtak mindent. Meddig fogok élni, meddig fogok szenvedni, ha nem kemozhatom és nem vágatom le, persze. Meddig fogok élni, hogyan fogok ezt csinálni, és milyen átéteim lesznek, hova szól, és stb. Stb. De nem úgy lett, mert hogy engem ezek a hírek nem ráztak meg. Se drámaian, nem ért váratlanul, nem volt megütközés jellegű, mert nekem volt egy olyan tudás a tarsolyomban, volt egy olyan nézőpont, ahol én tudtam pontosan, hogy ez a folyamat, ami bennem zajlik, ez minek az eredménye, és mi lesz a kifutás vége. Jó? Tehát olyan módon nincs áttét, ahogy ezt elképzelik, az akadémikus orvoslás hirdeti. A tanfolyamon nagyon-nagyon részletesen a jó és a rosszatúról és mindenféle dolgokról fogunk beszélni, ezt tökéletesen meg fogjátok érteni. A lényeg az, hogy újabb és újabb rákokat csak újabb és újabb lelki megrázkódtatások tudnak okozni. Ha egy ember bemegy egy szűrővizsgálatra, és kimutatnak nála 3 típusú rákot, az mit jelent? Az azt jelenti, hogy volt egy rákja, ami már áttevődött másik 2 helyre, vagy pedig volt 3 különböző lelki konfliktusa. Ugye? Volt 3 különböző lelki konfliktusa. Ha bemegy, azt mondják, hogy hopsz, találtunk egy rákot, de már nem operálható, már stb. Jól megijeszgetik, egy csomó lelki konfliktust elszenved, visszamegy 2 hónap múlva, és mit fognak nála találni? Még 2. Még azt annyi csomót, amit elszenvedett. És kinek lesz igaza? Az orvosnak. Hát megmondta, hogy lesz áttét. Hát lett is áttét, de nem a biológia tett áttétet, hanem a félelem. Értitek? Jól van. Na. Az egyes természettörvény erről szólt, az egyes természettörvény szűken és csak áttekintés módon. A második természettörvény a 2 szakasz törvénye. Minden betegség 2 szakaszból áll, ha megtörténik, ha sor kerül a konfliktus megoldására. És itt erre az ábrára kell majd figyelnünk. Itt ez az időt jelenti, ez a szaggatott vonal, a gyengébbek és a kedvemek, itt mi vagy idő. Ez a vastag vonal a vegetatív idegrendszer működését mutatja. A vegetatív idegrendszer 2 részből tevődik még össze, a tanfolyamon erről is nagyon részletesen lesz szó. Van egy szimpatikotóniás, tehát egy nappali működés, egy aktív működéses túlsúly, vagy egy működésrendszer, és van egy éjszakai, egy pihenéses, egy vagoton, vagy paraszimpatikus működésrendszer. A nappali az egy aktív, ahol magasabb a vérnyomás, magasabb a cukorszint, az ember aktív, tágabbak a pupillák, az egész test egy tónusban van, és készen áll a munkára, a küzdelemre, a tevékenységre, a hétköznapi dolgokra, és van a másik, az éjszakai szakasz, a vagotónia, vagy a paraszimpatikotónia, ami túlsúlyában a szervezet pihen, regenerálódik, nagyobb mértékű a tisztítás, a méltányítés, a növekedés, a fejlődés, és harmonikus rendszerben ez a 2 váltja egymást. Nappal működünk, éjszaka pedig felkészülünk a következő napi működésre. Ha bekövetkezik egy lelki megrázkódtatás, egy biológiai konfliktus, ez a DHS, ez a Dirk-Hammer szindróma, ez a Dirk-Hammernek hívták a Hammer doktor fiát, és az ő tiszteletére nevezte el azt a lelki konfliktus becsapódásának pillanatát, amikor az idegrendszer, a vegetatív idegrendszer egy folyamatos aktív szakaszba kapcsol, és már itt elindulnak a biológiai alkalmazkodási folyamatok. Majd megoldás, ez a KM, ez a konfliktus megoldást követően pedig
egy második szakasz következik, ahol az alkalmazkodási elváltozások helyreállításra kerülnek, visszaalakításra kerülnek. Ha itt daganatképződés kellett, mert mondjuk a csont megakadt, ugye mi nem szoktunk csontot lenyelni, viszont elég sok mentális csontot lenyelünk. És akkor majd lesz csontrákunk. Az agy nem mérlegeli, hogy ott valami gyomorrákunk, tehát egy mentális csontot lenyelünk, akkor majd lesz gyomorrákunk. Az agy nem mérlegeli, hogy ott valóban van egy fizikailag egy valós csont, vagy csak egy mentális csont van. Most azt mondom, hogy vegyünk elő egy citromot, gondolatba vágjuk ketté, megszagoljuk, megnyomjuk, és a szánkba csöppentünk 2 csöppet, néhányunknak már elindult a nyálképződése. Nem mérlegel az agy, hogy egy valódi, vagy csak egy mentális citromról van szó. Itt is nem mérlegeli a dolgokat, egy elképzelt, egy vélelmezett, egy megélt esemény is ugyanolyan biológiai folyamatokat indít el, mintha valóban fizikai síkon is, vagy fizikai szinten is az a kibillenés, például egy csont megjelenne a rendszerben. Megoldás utáni szakaszban pedig szépen helyreállítja a test az elváltozásokat, és a külön program kifutása végére helyreáll az eredeti rend, és a működésrend visszaáll a normális kerékvágásba. Az első szakasz, ez a konfliktus aktív szakasz, ez a hideg szakasz. Ilyenkor azért nevezik hideg szakasznak, mert ilyenkor hidegek a végtagjaink, és már elindulnak különböző biológiai folyamatok, ezeket majd fogjuk részletesen tanulni, de ami a lényeg ebből az, hogy ebben a szakaszban az esetek 95-90%-ában nem is érezzük, nem fáj, semmiféle tünete nincs annak, hogy elindultak az alkalmazkodási folyamatok. Ezek az alkalmazkodási folyamatok, ezek lehetnek daganatképződések, például ugye a gyomorráknál, ugye a csontot, hogy a több emésztőnedvvel 10 annyi időre lehessen csökkenteni az életveszélyes időszakaszt. Mondok egy másik nagyon érdekes példát, a mellrákokat. A mellrákoknak is csak a mellrákoknak csak a 10-15% az valódi mellrák, a többi az szintén csak gyógyulási tünet. De a valódi mirigyes mellráknak az érdekessége, hogy a daganatos mirigyszövet által termelt tej nagyságrendileg táplálóbb, mint a normál tejmirigy által termelt tej. Tehát már megint nem arról van szó, hogy egy T-bolyult rák a nőt el akarja pusztítani, hanem az annak megfelelő konfliktus megoldása céljából, mert annak is megvan természetesen a konfliktusa, olyan tejmirigyet állít elő a szervezet, ami sokkal táplálóbb tejet termel. Tehát ezek a rákokra majd, ha ránézünk és részletesebben fogunk róla tanulni, láthatjátok, hogy ezek egy szuper szövetek, egy olyan szövetek, amelyek nagyságrendekkel funkcionálisabban működnek, mint egy normál szövet. Csak a test azt nem tudja sokáig fenntartani, mert nincs rá szükség. Tehát van egy versenyautó, és benyomják a nitrót. Ugye van egy szakasz, amikor nitrózzák, és akkor megnyeri a versenyt. Na most ez a nitró, a testnek ez a külön program. Amikor szükség van rá, akkor beindítja, és míg létrehoz egy szuper szövetet, egy daganatot, vagy egy sokkal funkcionálisabb szövetet, mikor már nincs rá szükség, akkor pedig ezt visszaveszi, és megy tovább. Működésrendszer. Tehát ezt nevezzük aktív szakasznak, amikor aktívan éljük ezt a lelki konfliktust, a test az alkalmazkodási folyamatokat már elindítja, azt is fogjuk tudni, mikor és milyen feltételek mellett, vagy daganatképződés történik, vagy sorvadás, fekélyesedés történik. Ilyenkor alkalmazkodási daganatokról beszélünk, ha daganatképződésről van szó. Mert van olyan külön program, ahol nem daganatképződéssel kell, hogy reagáljon a szervezet, hanem pontosan szövet csökkenéssel, fekélyesítéssel, vagy sorvadással, leépítéssel, hogy aztán ezzel fogja elérni a nagyobb működési rendet. Például egy csövet, ha elfekésítünk a belső falat, akkor nagyobb lesz az átmérője, és akkor sokkal jobban tud rajta áramolni a dolog. Vagy pedig előbontunk valamit, amire ráépítve megerősítjük, megvastagítjuk, ilyen például a kötőszövetek.
Tehát ez volt az aktív szakasz. Aztán van a megoldás utáni szakasz, ez a helyreállítási szakasz, ezt azért jelöljük pirossal, mert ez a meleg szakasz. Ilyenkor a test megemeli a hőmérsékletet. Ez a helyreállítás során az első utószakaszban ödéma képződés történik, felödémásodik nem csak az érintett szövet, vagy testrész, vagy szerv, hanem az agyban is az a relé központ, az a központ, ami érintetté vált az érzelmi konfliktus során, és az érintett szövet pedig vagy újraépül, tehát ha itt fekélyesedés vagy sorvadás volt az aktív szakaszban, akkor a megoldás utáni szakaszban újraépítés van, ha itt daganatnövekedés volt az aktív szakaszban, akkor a megoldás utáni szakaszban pedig leépítés lesz, lebontás lesz. És a megoldás megoldva, de nem mindig történik megoldás. Nem? Még egyszer nem érted, nem hallottam jól. Arról beszélünk, hogy konfliktus megoldás előtt, meg után, tehát megvan a konfliktus megoldás, de hogy nem mindig történik meg a konfliktus megoldás. Akkor baj van. Akkor ez addig ismétlődik, meg nem hall az ember ezek az azok már megint a tanfolyami anyagok. Mert ez csak egy ciklusú konfliktus lefutás. Van a függő konfliktus aktivitás, visszatérő, visszaeső konfliktus aktivitások. Tehát azok már egy részletesebb tárgyalása a dolgoknak. A megértés szempontjából most csak ezt tárgyaljuk, de a kérdés megint jó és megint lényegre tapintó. Ezek a kérdések azért nagyon jók, amik érkeznek tőletek, mert látom, hogy értitek és követitek a gondolatmenetet, és ahogy követitek a gondolatmenetet, és látjátok a folyamatokat, felmerülnek azok a jogos kérdések, amelyeket hát jelen időkeretek között nincs lehetőségünk áttárgyalni, hanem majd a tanfolyami keretek között. De igen, tehát az, hogyha nincs megoldva a konfliktus, és ez így megy tovább, akkor a végén csak egyenes vonal lesz. De még akkor arra is van megoldás, mert a biológia, ha fizikai síkon nem tudja megmenteni az embert, akkor majd csinál neki egy elmebetegséget, egy viselkedési zavart, egy elmeállapotot, és a mentális szinten próbálja megmenteni. Tehát annyira nem könnyű belehalni egy betegségbe, mint ahogy látszik, tehát nagyon nehéz belehalni egy betegségbe, annak ellenére, amit a statisztika mutat, mert a biológia igazából két szinten küzd az életért. Hogy ez hogyan fogja megmenteni, és milyen módon menti az életet, hát arról megint csak 2 napot fogunk tanulni. Tehát azok az ismert elmebetegségek, az öregkori, a demencia, meg stb. Ez mind-mind túlélő különprogramok, és azokat megoldjuk, akkor ezekből, és különböző, ugye vannak aztán a skizofrén állapotok, azok a kicsit nehezebbek, de ezeket megoldjuk, akkor ezekből a betegségekből ki lehet jönni. De erről megint 2 napot fogunk tanulni. A természet, a biológia, a teremtés az életet minden áron óvja. Az életminőséget nem érdekli. Nem érdekli, hogy mi egy zöldségként élünk, vagy rabszolgaként, vagy ahogy most itt élünk vakon. Az érdekli, hogy legyen élet, a faj, fenntartás. Akkor ilyen vegetálva is 10 évig mondjuk. Akár nem érdekli a biológiát az, hogy életben tartson. Mert egy demens nőnek vagy demens férfinak is még születhet gyereke, és a faj akkor fennmarad. Egy skizofrénnak is születhet gyereke, sőt, születik is, és a faj fennmarad. Igen. Mondjuk egy ember azért hal meg, mert ugye a lelke nem akar élni. Azért hoztuk létre a haladó tanfolyamnak azt a részét, mert mindig ezek a kérdések vannak. Az első diák valamelyikén oda volt írva a jobb felső sarokba, hogy az új medicina, a biológia élettani leírórendszer. Ő csak leírja, nem old meg semmit, se helyettünk senki se, nem ad megoldásokat, ő csak leírja, hogy milyen konfliktus, milyen fizikai elváltozást okoz. Old meg a konfliktusodat, ahogy tudod, és garantált, hogy a hozzá tartozó betegség el fog múlni. Ennyit mond a biológia. Hogy aztán hogyan oldod meg miért, meg stb. Na erre ad
egy megoldó kulcsot, egy megoldó képletet a kulcsok tanfolyam, ami nyitja a belső megélések rendszerének zárját, ahol meg rá fogsz pontosan pontról pontra látni, hogy miért él meg az ember élethelyzeteket ilyen-olyan, az 5 kritériummal, és indít el biológia különprogramokat. Amit a 2 szakaszról tudni kell, és már nagyjából el is mondtam, itt szinte soha nincs tünet, semmit nem érzünk, hiszen a biológia nem adhat ide tünetet, hiszen itt küzdünk, menekülünk, túlélünk. Itt nekem ne legyen hasmenésem, ne fájjon a fejem, meg ne szédüljek, meg ne legyen kettős látásom, akkor már rég kipusztult volna a faj. Majd mikor elment a ragadozó, megoldott a konfliktus, elment akár ez a ragadozó, ez lehet egy velociraptor, meg lehet egy főnök is. Majd akkor, mikor hazamegyek, bementem a barlangomba, hazatértem, na akkor majd leesetek a lábamról, és helyreállíthatom magam. Ami látható, és az elmondatból érzékelhető, hogy a megoldás utáni szakaszban van mindig a kellemetlen tünetek garmada. Ez lehet egy alig észrevehető kis köhintés, ez most az enyém nem, mert ez más, de lehet egy életveszélyes állapothoz közeli helyzet is. De mindig a megoldás utáni úgynevezett gyógyulási szakaszban vannak tüneteink. És mikor megyünk el orvoshoz? Hát amikor tüneteink vannak. Mit csinál az orvostudomány a gyógyszerekkel? A gyógyulási, regenerációs, tehát vagy lebontási, vagy szövet újraépítési folyamatokat állítja le azzal, hogy a gyulladást, az ödémát, a biokémiai folyamatokat leállítja. És akkor marad félig elbontott daganat, meg marad félig újraépített valamilyen laphámszövet vagy kötőszövet. Ez azt jelenti, hogy ha mondjuk pont lázas vagyok, akkor ha beveszek egy lázcsillapítót, akkor az nem jó, mert az nem jó. Megakadályozom azt, hogy... Igen. Tanfolyamon fogjuk tanulni, hogy milyen láz kategóriák, vagy láz sávok, milyen szövettípushoz, milyen mikrobához, milyen dolgokhoz, milyen gyógyulási szakaszokhoz, és milyen gyógyulási szövettípusokhoz tartozik. És ha én ha egy szükséges hőmérséklet sávból lehúzom a hőmérsékletet, akkor nem optimálisan zajlik a folyamat, és ott vagy nem lesz elbontva, vagy nem lesz újraépítve az a szövet. Tehát nem. Tessék? Hát azért 39-40 fokig nyugodtan el lehet menni, legfeljebb az ember levetkőzik, és akkor fűtést lehet venni, mert majd felfűti a szobát. Nem. Nagyon sokat fogunk beszélni a tanfolyamokon erről is, a fájdalmakról is, a betegségekről is, a tünetekről is, mert mindegyikhez félelem kapcsolódik, és azért nem tud agyilag elviselni ezeket a dolgokat, mert bekapcsol az a félelem, ami azt mutatja, hogy a betegség egyenlő rossz. Most láthatjuk, hogy a betegség egyenlő túlélés, betegség egyenlő üzenet, betegség egyenlő segítség. Amikor azt mondom, hogy agyilag nem tudom elviselni a látszatot, lelkileg nem tudom feldolgozni, és félek. Másik külön programban. És majd beindul és akkor majd beindul a másik külön program. Volt, hogy megpróbáltam elviselni, de azt nagyon... Vannak, aki jobban, van, aki kevésbé tűri a dolgokat. Ezeket ki kell szépen tapasztalni, de hát igen. Tehát a biológiai folyamatokat békén kell hagyni. Van a következő rész, a megoldás utáni, a gyógyulási szakasz közepén van az epileptoid krízis. Ez egy rövid idejű visszaesés, konfliktus aktív szakaszban. Ez azt jelenti, hogy mentálisan is újra abba a lelkiállapotba kerülünk, és a nagyon sok és érdekes betegségnek a megoldása lesz csak ez, hogy ezt tudjuk. És ebben a szakaszban fogják elérni az ödémák méretei a maximumukat, és ha valamikor is nagyon-nagyon rosszul érezzük magunkat, akkor az mindig ebben az epileptoid krízisben van. És ha egy betegség, most már nem betegségnek nevezzük, hanem ha egy külön program lehet veszélyes, az az epileptoid krízisben van. És hogyha valaki egy külön programba belehal, az az epileptoid krízis környéke. Tehát az epileptoid krízisre oda kell figyelni, ez a tanfolyamon
megint nagyon részletesen és részletekben menően ki lesz tárgyalva. Tehát ahogy írja is, a Szervatlasz is írja, ez itt nem játék, itt nagyon oda kell figyelni. Itt nem szabad pánikba esni, és hogyha az orvosi beavatkozásokra valahol is szükség van, akkor ez a környék, tehát ennek a környéke. Itt viszont tényleg van, látom, itt viszont tényleg lehet szükség a modern orvostudomány vívmányaira, és tényleg szükség lehet az életben tartásra, átmenetileg. De ez csak az esetek néhány százaléka, nem pedig mindenféle kis csip-csups elváltozásokat rögtön gyógyszerezni, és vegyszerekkel, meg mindenféle eljárásokkal lefolytani, elmulasztani és küzdeni ellene. Igen? Hogy miért van az, hogy a megoldási szakasz, vagy nem, bocsánat, a konfliktus aktív szakasz az úgy van, az ilyen kék. És ugye ez epileptokrízis, ez ilyen kékes-sárga, és hogy ugyanott helyezkedik el, mint a másik, mint a, igen. Mert a vegetatív idegrendszer ilyenkor visszakapcsol. Aktív szakaszban, amit mondtam, ugyanazt azt az érzelmi állapotot fogjuk megélni, és az, hogy kékkel-sárga, ennek majd megint lesz külön jelentősége. Igen, viszont az elsőben nincsen tünet. Ugye az előbb ezt beszéltük, itt meg, hogyha jól értem, akkor kiugrók a tünet. Igen. Innen fogjuk tudni, hogy most a lelki állapotomban az most... Nem, azt más. A pisi szakasz jelenti, de hát az ödémákat, nem minden, hát ez most ez így. Jó, okay. Megint. Nekem ez volt egy kicsit zavaró, hogy ugye ott nincs tünet, itt meg van ugyanannál a fázisnál. Igen, tehát itt ez a sárga, ez az ödémát jelenti, a túl sok vizet, a túl nagy ödémákat, és azt jelenti, hogy ez nem ugyanaz, mint ez. Csak lelkileg ez, fiziológiailag egyáltalán nem. Okay. Ez csak lelki szinten az. Ilyenkor, tehát a vegetatív idegrendszer ilyenkor megint pánikban van, meg vészhelyzetben van, meg föl van készülve a dolgokra, de közben fiziológiailag teljesen másképp áll a szervezet. Agyilag is, meg szervileg is, és szövetileg is. Jó, rendben van. Itt egy idegsejt hálózatot mutat be, persze nem ennyire egyszerű egy agyszövet, bár mondjuk vannak emberek, akiknek ennyi is elég, de azt lehet tudni, hogy egy idegsejt több 10 000, de akár 200 000 más kapcsolattal rendelkezhet. És az agynak ezt a 200, tehát iszonyatos mennyiségű kapcsolatot kell kezelnie. Itt a lényeg most csak arról van szó, hogy amikor két idegsejt kapcsolódik, ezek a kis sárga jelölések, amit most itt kinagyítunk, ezek az úgynevezett szinapszisok. És konfliktus aktív szakaszban ezek a szinapszisok fognak leválni, megszűnni, és ezzel, hogy leválik, egy működésrendbeli változás indul meg, és például egy daganat elkezd képződni. Ezt csak azért raktam föl, mert hogy agyi szinten az aktív szakasz, amikor a szinapszis leválik itt, középen, akkor egy ilyen céltábla formációjú jel jelenik meg egy natív, tehát kontrasztanyagmentes agyi CT-n. Ugye mondtam, hogy a 3 szint párhuzamosan zajlik le. A lelki szint, a testi szint és az agyi szint. És az agyi szinten is, hogyha most ránézünk egy agyi CT-re, és ezt látjuk, ezt a céltábla formációt, akkor fogjuk tudni, hogy ő kék szakaszban, tehát aktív szakaszban éli a lelki konfliktusát, és a lelki konfliktusnak megfelelően a szövet az adott szerben vagy szövetben, és hát már fogjuk tudni, hogy ez melyik szervhez tartozik, elindult egy daganatképződési, vagy egy sorvadási, vagy fekélyesedési folyamat. Ha azt látjuk, hogy ez a céltábla formáció elmosódik, ödémával feltelik, kicsit akár meg is növekedhet, akkor már tudjuk azt, hogy ő már az megoldási szakasz utószakaszában van, az ödémásodási szakaszban. Ha meg az agyi CT-n ilyen fehéres, kötőszövetes állományokat látunk, akkor meg azt tudjuk, hogy ott régen volt egy ilyen elváltozás. A tanfolyamon erről is fogunk nagyon részletesen tanulni, hogy az agyi gliaszövet, a gliaszövet milyen része, mi a funkciója, és hogy mindig van a kötőszövetesedés, és igazából
egy agyi CT-ből az ember lelki világa tökéletesen kiolvasható, meg a betegségeinek természetesen a miben léte és a gyakorisága. Jó, menjünk tovább. A 3-as természettörvény. A rákos és rákon egyenértékű megbetegedések ontogenetikus, vagyis csíralemez központú rendszere. Ami azt jelenti, hogy minden úgynevezett természetes elváltozás, amiről beszéltünk, egy csíralemez központú rendszer alapján megy végbe. Ez egy kicsikét bonyolult ez a megfogalmazás, meg fogjuk érteni. Itt arról van szó, hogy a Hammer doktorék felfedezték, hogy vannak olyan szövetek, amelyek aktív szakaszban daganatot képeznek, és vannak olyan szövetek, amelyek aktív szakaszban sorvadásokat képeznek, vagy fekélyesedéseket képeznek. És keresték azt a közös nevezőt, hogy mi dönti el, mert mi a közös a lépemben, vagy a nyirokcsomómban, meg a csontomban. Ugye, és akkor mind a kettő aktív szakaszban és megoldású szakaszban hasonló módon reagál, de két teljesen különböző funkciójú, teljesen különböző állagú, kinézetű, keménységű szövetről van szó, és felfedezték, hogy a csíralemez, a szövettípus, azaz a közös nevező, amely meghatározza, hogy bizonyos szervek hogyan reagálnak a külön program során. Itt arról van szó, hogy a magzati fejlődés során 3 szövettípus fog bennünk kialakulni, egy belső, egy külső, és a kettő közt egy középső csíralemez, és ezekből a csíralemezekből fognak kialakulni a neki megfelelő szövet, illetve szervrendszerek. Ez a csíralemez származás, ugye lesz majd a belső csíralemez, a középső csíralemez és a külső csíralemez. A csíralemez származás, ez meg fogja határozni, hogy melyik agyi részben kell keresni az elváltozást. Tehát itt sincs véletlen, és itt is tökéletesen mindennek pontosan helye van és rendszerben van foglalva. Meg fogja határozni, hogy milyen szövettípus lesz érintve a konfliktus során. Meg fogja határozni, hogy milyen konfliktus típusra fog reagálni az a szövettípus. Azt is meg fogja határozni, hogy a külön program során aktív szakaszban daganattal vagy sorvadással, illetve megoldás utáni szakaszsal, annak ellentetjével, tehát daganat elbontással vagy újraépítéssel fog reagálni. Tehát az a 3-as természettörvény arról szól, hogy a szövettípus az, ami meghatározza, hogy milyen konfliktus, hová fog becsapódni, melyik szervet fogja érinteni, és az a szerv hogyan fog reagálni a külön program során. Tehát még ennek is rendszer van, itt sem kell találgatni, itt sem kell a szerencsére hagyatkozni, hanem itt is a törvényszerűségeket kell szépen tisztába, tehát a törvényszerűségekkel kell tisztában lenni, és a folyamat teljesen kezelhető és érthetővé válik. Bocsánat, sőt még azt is meghatározza a szövettípus, hogy a konfliktus aktív szakaszban fog a külön program értelme mindig a túlélés, tehát az aktív szakaszban, vagy a megoldás utáni szakaszban fog jelentkezni a külön program túlélést segítő jelentősége. Értitek? Érdekes rendszer. Hát ezekről is nagyon sokat fogunk majd még tanulni. A 4-es természettörvény a rákkal és rákkal egyenértékű megbetegedések ontogenetikus csíralemez központú rendszere, ami a mikrobákról szól. A mikrobákról szól. Mit tudunk a mikrobákról? Hétköznapi tudásunkat vegyük elő. Mit csinál a vírus, a gomba és a baktériumok? Mit okoznak? Mondjátok, betegséget, fertőzést, minden nyűgünkért, bajunkért ők a felelősek. Na most ez az elképzelés, ez a nem bizonyított elképzelés, ez elég régóta tartja magát. Igazából azt kell tudni, hogy a mikrobák azok szimbionták. A mikrobák azok velünk, illetve bennünk együtt élnek velünk. Ezt most jól megmondtam.
Tehát a mikrobák együtt élnek velünk, bennünk is, és a külvilágban is. Van egy nagyon aranyos biológus ismerősünk, aki egyébként biológia tanár is, és mindig az volt a nagy rémálma, hogy lesz egy olyan diák, aki megkérdezi az ő rém kérdését. Ugyanis egyik órán azt tanulják, hogy a gomba, a gombaspóra, a vírus, a baktériumok itt van a levegőben, minden köbméterben sok százezer, meg sok millió. A következő órán meg azt tanulják, hogy ezek meg betegséget okoznak. És mindig attól félt, hogy megkérdezi egy diák, hogy ha ezek mindig itt vannak, akkor miért nem vagyunk mindig betegek? Mert erre ő sem tudta választ. Mert az az elképzelés, hogy ezek betegséget okoznak, ezt az ellentmondást nem oldja föl. Viszont az a bizonyított tény, hogy a mikrobák bennünk élnek és szimbiottáink, már teljesen egyértelművé teszik azt az állapotot, hogy a mikrobák csak akkor kezdenek el működni bennünk, amikor itt van az idejük és szükség van rájuk. És mikor van szükségünk rájuk? Konfliktus aktív szakaszban? Nem, láthatjuk, hanem konfliktus megoldás utáni szakaszban. Vannak olyan mikrobák, amik már aktív szakaszban elkezdenek szaporodni, de vannak olyan mikrobák, amik csak a megoldás utáni szakaszban lépnek ki a színre, és kezdik meg a tevékenységüket. És még itt is, látjátok, a szövet típusok fogják meghatározni, hogy milyen mikrobák melyik szövet típusban fognak működni. A gombabaktériumok mindig a belső csiralmaz származású szöveteket fogják kezelni, a baktériumok a középső csiralmaz származású szöveteket, és a vírusok, hogyha vannak, akkor pedig a külső csiralmaz származású szöveteket fogják kezelni. Az ő feladatuk mindig a megoldás utáni szakaszban, vagy a daganat elbontása, vagy pedig közreműködnek a szövetek újraépítésében. Mit beszéltünk néhány perccel ezelőtt? Mikor megyünk el orvoshoz? Aktív szakaszban? Hanem akkor megoldás utáni szakaszban. És szegények, hát ők meg ott akkor éppen dolgoznak, és teszik a dolgukat. Elmegyünk az orvoshoz, mert lázasak vagyunk, hasmenésünk van, köhögünk, vért, és ezek extrém példák. Vért hányunk, és be van az izületünk dagadva, és mindenféle szédülünk, és mindenféle bajunk van, fáj a fejünk. Elmegyünk az orvoshoz, megvizsgál bennünket, és mit fog találni? Egy egészséges, külön program nélküli emberben fog sok baktériumot, vírust, meg gombát találni? Nem. Megvizsgál bennünket, és látja, hogy hemzseg bennünk a gomba, vagy a baktérium, vagy a vírus, és akkor azt mondja, a megfigyelés téves értelmezéséből fakadóan milyen következtetést fog levonni, hogy a mikróbák okozzák azokat a kellemetlen tüneteket, amelyekkel hozzáfordultunk. Pedig hát nem erről van szó. Értitek? Ez pont olyan, és ez az egyik ilyen aranyos példa, ha ezt a logikát követjük, akkor és ugye mit csinálunk? Akkor elkezdjük a gombákat írtani, elkezdünk kezet mosni, elkezdünk szájmaszkot hordani, elkezdünk küzdeni, harcolni, és elkezdjük pusztítani a mikróbákat, mert hogy ne okozzanak nekünk kellemetlenséget. Ha ezt a logikát követjük, akkor el kell kezdeni például a tűzoltókat írtani és üldözni, mert minden tűz eset mellett találunk tűzoltót. És a szegény tűzoltó teszi a dolgát, igaz? De ha mi oda megyünk, mondjuk a Marsról idejövünk, és azt mondjuk, hogy minden tűznél találunk ilyen sisakos ruhás embereket, biztos, hogy ezek okozzák, mert hát minden tűznél ezt találjuk. Akkor írtsuk ki őket, mentsük meg a Földet. Igaz? Vagy azt mondjuk, hogy minden bűncselekményt, minden betörést, minden gyilkosságot a rendőrök okoznak, mert minden ilyen bűncselekmény, gyilkosság és bűntény helyszínénél találunk ilyen embereket, akik ott teszik a dolgukat. Ugye? Tehát akkor mentsük meg a Földet a rendőröktől. Vagy csak egy teljesen elvetemült gondolat, hogy a betegségeket az orvosok okozzák. Mert hogy minden beteg mellett találunk orvost. Pedig ez egyáltalán nem így van, igaz? Rendben van, oké. Menjünk akkor tovább. Az 5. természettörvény, ez a megértés törvénye. A megértés törvénye igazából
már nem tár elénk ilyen összefüggés rendszereket, a megértés törvényét már szinte magatokban már most le tudtátok szűrni az eddig elmondottak alapján, mert mindig hangsúlyoztam, hogy a betegség az nem más, mint egy értelmes biológiai külön program, egy biológikus elváltozás, egy válaszreakció, egy érzelmi kilengésre embervilágban. De lehet ez nem feltétlenül csak érzelmi kilengés lehet ez, ha lenyelek egy csontot, akkor gyomorrákom lesz, mert ő szeretne engem megmenteni. De az embervilágot már annyira biztonságosá tettük, annyira figyelhetővé tettük, hogy olyan típusú konfliktus, hogy most a tigrisenk bennünket megtámad, a krokodil lehúz, vagy a mérges kígyó ránk ugrik az erdőbe, mint az őseinket, az őseinket fenyegette, már itt nincsen. De viszont mentális fenevadjaink azok vannak. És szerencsére az agy nem mérlegel, hogy ez valós vagy mentális fenevad, úgyhogy a mentális fenevadjainkra is elindítja a külön programokat. Ha az érzelmi állapot helyreáll, az alkalmazkodási elváltozás helyreállítása automatikusan elindul. Ezeket eddig is le tudtátok szűrni. A test, a lélek tükörképe, leképeződése a fizikai valóságban. Mondtam, hogy a betegség, eddig ezt rossznak, életellenes folyamatnak tekintettük, most pedig minek tekinthetjük? A lelkünk üzeneteinek. És hogyha megtanulunk olvasni a lelkünk üzeneteiben, akkor fogjuk tudni azt látni, hogy mi zajlik, vagy mi zajlott a lelki világunkban. És hogyha a természet működésnek ismeretében láthatjuk, és megnyugodhatunk abban, hogy minden, ami történik bennünk, okkal történik. És a szerencse és a jó hír, ennyi jó hír után még plusz jó hír, hogy tudjuk, ugye most már tudjuk, hogy milyen betegségnek, milyen folyamatnak mi az oka. Ugye a szervatlasz, vagy a tudományos táblázat többek közt ezt is tárgyalja, és ez a lényege, hogy a lelki okokat be tudjuk azonosítani, és utána majd a további, a magasabb szintű tudásokkal pedig azokat szépen fel tudjuk és meg tudjuk oldani. Tehát megnyugodhatunk, hogy okkal történik minden, ami bennünk folyik, és csak akkor van elváltozás, ha a lelki nyugalom felborul. Ez azért nagyon fontos megjegyezni, mert majd fogjuk tanulni az elmebajoknál is, és a viselkedési zavaroknál, és fogjuk tanulni majd mikor emberekkel beszéltek, hogyha lesz, aki majd beszélni fog, hogy eljön gyomorfekéllyel, vagy eljön vastagbélrákkal, és mondjuk, hogy ez ilyen dolog, ez ebből, ha őnek ilyen nincsen, ő biztos, hogy ő kizár dolog, ez biztos, hogy nem lehet ilyen. És majd fogjuk tanulni a vakfoltokat, fogjuk tanulni arra, hogy miért nem lát rá az ember ezek a dolgokra, miért nem tud szembesülni vele, és ennek okán miért nem tud meggyógyulni. És akkor már fogunk tudni segíteni a rálátásba, fogunk tudni segíteni a felismerésbe, és majd fogunk tudni segíteni a fizikai síkú meggyógyulásban is. Jó. Mivel a testünk mindig tökéletesen működik, van választásunk a sorsunkat illetően. Tehát ha az ember mondjuk egy csontrákkal, gyomorrákkal, bármiféle betegséggel találja magát szembe, nem szeretem ezt a kifejezést, mert látjátok, már nem szemben állunk a betegséggel. Van egy ilyen beteg, vagy egy ilyen külön programja, akkor eldöntheti, hogy ő akar-e kemót, akarja, hogy levágják a kezét, akarja, hogy kiszedjék a méhét, akarják, hogy nemzőképtelenné, vagy mozgásképtelenné tegyék, vagy pedig azt mondja, hogy bocsánatot kérek, én pontosan tudom, hogy ez milyen folyamat, én nagyon tisztában vagyok abban, hogy ennek mi lesz a vége, köszönöm szépen a fájdalomcsillapítást elfogadom, köszönöm szépen a tájok kitisztítását elfogadom, köszönöm szépen a nem tudom mit elfogadok, de a kemót, a sugarat, vagy ezt, vagy azt, vagy amazt jogomban, és természetesen jogomban is áll, ezt visszautasítom. Tehát a tudás hatalom. A tudás hatalom. A tudás hatalom a saját életünk fölött, a saját sorsunk fölött. A nem tudás egyenlő a saját sorsunk fölötti hatalom más kézbe adásával. Értitek?
A kétszakaszú megbetegedéseknek biológiai értelme és célja van, ami mindig egy alkalmazkodás egy adott konfliktus helyzethez a túlélés érdekében. És ebből láthatjuk, hogy az anyatermészet tökéletes. És mint a tökéletes anyatermészet részei, mi is tökéletesek vagyunk. Ellentétben azzal a jelenlegi nézőponttal, hogy az emberi test azért betegszik meg, mert megöregszik, elkopott, elhasználódott, kiszámíthatatlan, valamiféle dolog megtámadta, és gyönge, maga ellen fordult, és az egész szerkezet, ez az egész rendszer egyébként pedig a teremtés selejtje. Na most ezt a nézőpontot le kell cserélni azzal, hogy a teremtés tökéletességében, ahol a bolygórendszerek, a galaxisok kiszámítható pontossággal és évmilliók óta működnek, a mikrokozmosz törvényszerűségeit, ha figyeljük, ott is tudomásul kell venni, hogy nem emelkedhetünk a természet fölé, vagy nem vagyunk a természet alatt, hanem a teremtés tökéletes részei vagyunk mi is, és a testünk is a teremtés tökéletes részeként tökéletesen működik a nap minden másodpercében. Mindig és kivétel nélkül az életünk és a túlélésünk érdekében. Ennyit szerettem volna elmondani.